Ez még az első félidő, a 25. perc. Rice honfitársát verte meg ebben a párbajban, aztán egy káprázatos lövés a hosszúba. Remek belső csüddel eltekerte, gyönyörű lövés, és gyönyörű gól. Szóval ez volt 25 perc után, képzeld el, hogyha még előtte is ezt a játékot produkálják. Igen. Igaz, akkor még számban egyenlően volt mind a két csapat. Nagyon szép, ahogy behozza és ellövi. Igaz, hogy a kapus az mondjuk árnyékra vetődik, de hát ez benne van. Itt meg egy ütközés után Afellay elé kerül a labda. Őnek írják be szerintem, de a frissen beállt Martins hozzáér teljesen fölöslegesen, így pattan be. Igen, itt úgy néz ki már vége az akciónak, aztán Afellay még ellövi. Hát ha nem ér hozzá, akkor elmegy a kapu mellett. Nem érezte a helyzetét Martins, és aztán így a frissen jött be, talán ez menti egyedül. Igen, azt hiszem ez volt az első labda érintése. Szóval ez volt a helyzet az első félidőben, nézzük itt a jobb oldalon. Hutchinson adja be, jókor érkezik Rice, ez már a második gólja a Brazílnak. Ez nagyon szép, nézzük meg, ahogy érkezik, és ahogy megfejeli a labdát. Szenzációs mozdulat. Amúgy 3-0 volt ezzel. És innentől kezdődött az örömjáték. Óriási az öröm természetesen. És egy perc múlva ismét örülhettek. Oda sarkazza Afellaynak a változatosság kedvéért. Most ő ad be, Toivonen úgy, ahogy kell, ahogy megvan írva a könyvben, úgy ugrik föl, mindenki verve. Ez az a bizonyos, amit oktatófilmben nyugodtan be lehet tenni, így kell beadni, így kell fölmenni, és derékból megfejelve. Esélye nem volt a kapusnak. Sokáig fogják szerintem még az Eindhoveniek nézegetni majd ezeket a gólokat. Látják, 9 meccsen 8. gólja volt ez. Aztán te azt mondod, hogy ez parádés, amit csinál. Igen, ez 11-es volt mindenkinél, csak a játékvezetőnél nem. Igen, hát ez itt egyértelmű. Nem hiszem, hogy ezen vitatkozni lehetne, ezt be kellett volna fújni. Itt véleményem szerint tévedett a játékvezető. Aztán a változatosság kedvéért megint Lance kapja meg, két védő között viszi el. Gyönyörű gól. Az egész támadáskületés szenzációs volt. Igen, hát itt 4-3 ellen, és a vége nagyon jó befejezés. Bár hozzá kell tennem, hogy két védő között így, hát nem szabadna kilépni. De hát itt ez az időszak már az volt, amikor minden az égvilágon sikerült a hazai csapatnak. Megfogni se tudták például. Igen. És minden labda jó helyre ment, minden támadásból szinte gól született. Szinte percenként jöttek a helyzetek. Most például Zsuzsák óriásit véd. Igen, hát itt azon drukkoltunk, hogy Balázsnak is legyen már gólja. Ez itt egy nagyon szépen megcsinálta, de még nem jött össze. Afellay nagy labdát adott Rice-nek, Mester 3-as. Fantasztikus labda volt, nézzük meg, hogy a saját tér feléről tökéletes ütembe a beinduló játékos elé teszi a labdát, hát akinek tulajdonképpen ez nem volt egy nagyon komoly feladat ezt berúgni. Azért pontosan a hosszúba betalált. Tartunk 6-0-nál, ugye? És még nem volt vége. Most figyeljenek nagyon, ez nagyon szép gól. Toivonent dicséri az átlépés. Zsuzsáknak vissza kell lépni, és aztán 18-ról a hosszúba. Szegény kapus ebből semmit nem látott szerintem. Az égvilágon semmit nem látott. Ettől függetlenül, hogyha látja, akkor se tudta volna megfogni. Nagyon jól lövi el Balázs. Tökéletesen telirűztel. Nézzük meg, hogy jön a labda. Csodálatos gól. De mindenképpen dicsérni kell Toivonent, aki ugye ezt a bizonyos mozdulatot megtette, átlépte. Itt meg mindenképpen dicsérik meg Zsuzsákot, fölrajzolja Engelár fejére a labdát. Igen, hát itt volt az az időszak, amikor már mindenki rugott volt a csatársorban, a középpályán, hát itt volt az ideje már, hogy ő is szerezzen egyet, fejelt is egyet. Ekkor tartottunk 8-0-nál, és aztán Peters-t elkaszálják a 16-oson belül, most látja a játékvezető. Igen. Tehát ezt nehéz volt nem látni. Ezt már nem tudta nem befújni, úgyhogy
és Gyurgyák belövi a másodikat is, immáron 9-0, innentől csak az volt a kérdés, hogy lesz-e 10. Igen, hát innentől kezdve kezdtünk el drukkolni, hogy legyen meg a 10. Nagyon szépen rúgja, nyugodtan, esélye sincs a kapusnak. Ez egy nagy védelmi hiba volt. A rövid sarkot látja Lanz, óriási gól. Hát igen, itt szanaszét volt. Tehát az egész második fél időben szanaszét volt a Feyenoord. És a PSV azt csinálta, amit akart. És itt majdnem teljes eredménysor, kedves nézők, hiszen még egy mérkőzés hátra van ebből a fordulóból.